Sziasztok, kedves osztályom! Remélem, hogy a derékszögű háromszöges órát nagyon ügyesen vettétek Edina nénivel, illetve Andi nénivel. Alapozni fogunk arra, amit ott tanultatok. A mai napon tükrös háromszögek területével foglalkozunk. Klári néninek szóljatok, hogyha túl gyors a videó, néha meg lehet állítani, akkor pedig igyekezzetek behozni a lemaradást. Írjátok fel, illetve ragasztátok be ezt a feladatlapot a füzetbe, tükrös háromszögek területével foglalkozunk a mai órán. Hát először is ismételjük át, hogy mit tanultunk a tükrös háromszögek oldalairól és egyéb adatairól. Olvassátok velem együtt, keressétek meg ezt az ábrát, és egészítsük ki a pontozott vonal helyére, írjuk be, ami szükséges. A tükrös háromszögeknél két egyforma oldal is található, hiszen ezt a két oldalt egymásra lehet hajtani. Ezeket úgy hívjuk, hogy olvassátok ki, írjátok be a pontozott helyre. Néha állítsátok meg a videót, ha ez gyors. Ha készen vagytok, indítsátok újra. Az egyedülálló oldal neve, amin a háromszög áll, úgy hívjuk, hogy alap. Írjátok be a pontozott helyre. A tükör mentén ez a háromszög félbehajtható, így lesznek egyforma szögek, erről ma nem esik szó, illetve a tükörtengely, ami még fontos, a tükörtengely háromszögön belüli része, amit kurzorral mutatok, ezt úgy hívjuk, hogy a háromszög magassága, magasság. Emeljétek ki kék színessel, írjátok oda elég röviden, hogy mag, ő lesz a magasság. A háromszög területével fogunk foglalkozni, keressétek meg a lapotokon ezt a feladatot. Kövessétek az utasításomat. A háromszögek köré ebben a feladatban téglalapot rajzoltam fel. Először is jegyezzétek fel, hogy a téglalapoknak mennyi a területe. Ahhoz, hogy téglalap területet számoljunk, tulajdonképpen az oldalaira van szükség. Olvassuk le a négyzetrácsok számát. Függőlegesen 4, vízszintesen 6. Emeljétek ki pirossal a lapon ti is, írjátok oda ezeknek a rácsoknak a számát. 4 és 6. A téglalap területét úgy számolhatjuk ki, hogy 4x6, azaz 24 kis kocka van itt belül a téglalapon belül. Ha most azt figyelitek, hogy a besatírozott sötét háromszög területe, az hányszorosa, hányadrésze is a téglalapnak? Bizony a fele. Ezért a téglalap területét, ha elosztom 2-vel, akkor megkapom a háromszögnek a területét. Azaz 6x4 osztva 2. Szeretném felhívni a figyelmet arra, hogy tulajdonképpen a háromszögnek ez a 4-es oldala, és ezt ide be is rajzolhatnátok a tükrös háromszögbe, ez tulajdonképpen az előbb említett háromszögnek milyen adata is, ami itt belül megy? Bizony a magassága. Azaz 2 adatra van szükség ahhoz, hogy területet számoljunk, az alapra és a téglalap oldalára, ami a mi esetünkben a háromszögnek a magassága. Próbáljátok ezt megjegyezni. A feladatba közösen Klári nénivel csináljátok meg a másik 2 háromszög területét. Induljatok megint a téglalapból, aztán hogy kapom meg a tükrös háromszög területét? Bizony úgy, hogyha a téglalap területet elosztom 2-vel. És a mértékegység ebben az esetben négyzetrács. Itt állítsátok meg a videót, és közösen csináljátok a feladatot. Aztán indítsátok újra. Hát most már nagyon ügyesek vagytok, mert a téglalapból könnyen ki tudjátok számolni a háromszög területét. Viszont a következő feladatban nincs téglalap rajzolva, ezért ezt a téglalapot nektek kell köré odaemelni. Én ezt pontozott vonallal jelöltem. A téglalapnak kiszámoljátok először a területét, mint az előbb. 5x6 és színessel kiemeljük. Kiszámoljuk, hogy 5x6, azaz 30 négyzetrács. Ehhez képest a háromszög területe pontosan a téglalap területének a fele.
Azaz 6 x 5 osztva 2. Jó, jó, de ha a mi háromszögünkre vonatkoztatjuk, akkor tulajdonképpen ez az 5, ez nem más, mint a háromszögnek a magassága. Ezt is kérlek, emeljétek oda pirossal. 2 adat legyen kiemelve pirossal, a 6-os alap és a magasság, ami középen megy. Ugyanígy dolgozzatok a következő 2 háromszögön, amit szintén Klári nénivel csináljatok közösen, és egészítsétek ki itt a téglalapokat. Most viszont még ne állítsátok meg a videót. Szeretném kiemelni, hogy a mai napon, amit tanultunk, a tükrös háromszög területe, amihez 2 adatra van szükségünk, pirossal jelöltük. Az alapra és a magasságra. Az alapot kellett szoroznunk a magassággal, és elosztani az eredményt 2-vel. Ezt mindenképpen jegyezzétek meg, ezt a képletet, a következő órán ezt fogjátok gyakorolni. Házi feladatként kevés dolgot kaptok, tankönyvi feladat, ehhez hasonló. Jó munkát kívánok, és a következő órán szintén egy feladatlappal találjátok szembe magatokat. Sziasztok!